látom, hogy csillog a szemetek, hogy egy szép napon férj és feleség lettetek. Most ráléptek egy útra, mely hosszú és kanyarog, de minden kanyaron áldás és szerencse mosolyog. Íme itt az első tál étel behoztam, hogy el lejtsen, sokat imádkoztam. Jó szakácsunkkal meg is fűszereztük, de ne firtassa senki, hogy mit is mennyit tettünk. Mellék át vendégek bátorra és sebesen, hisz a vendég gyomra az nem maradhat üresen. Az üres tehát rögtön kicseréljük újra, hiszen úgy finom a leves, hogyha frissen fújva. Akinek nem lett elég, az magára vessen. Én jó étvágyat kívánok hozzá, még pedig szívesen jó étvágyat kívánok! Kedves ifjúpár, én most magamnak bátorságot veszek, és régi magyar szokás szerint poharat emelek. Köszöntöm sok vérelmnek szentelt hazánkat, áldott legyen e drága föld, Istentől megáldott. Mátránok bércein, büszke koszorúján, Balaton partján, Dunatisza táján, örökkön örökké szép magyar szó zengjen. Most kedves hajronok, szép fiatal lányok, figyeljetek rám, mert most ti hozzádok szólok. Kedves mennyasszonyunk, azt szeretné tudni, hogy az ő példáját ki fogja követni. Mert amint látjátok a kezében, nem egy díszes bokot, hanem egy hamarosan repülő mennyasszonyi csokot. És se kell azt elkapja, reméljük. Lesz, hogy szerencséje. Közületek leghamarabb neki lesz majd férje. És én, mint vőfény gyerek titkot, abban reménykedem, hogy az ő lakziát is majd jó pénzért én vezényelhetem. Melyet a násznék bár bizonyára várok. Na de ne váljanak tovább, drága urak, hölgyek, hisz a tele hasnál. Bizony mondom, nincs szem. Jó étvágyat kívánok hozzá! Köszönjük! A magyar ember a paprikást kedveli, jó sok hússal készítve, azt ma ott felett szereti. De ez az étel csak magyarnak való, más nemzeteknek bizony nem való. Én mondom, a paprikásnak nincs is párja, erre vizet inni bűn, és nem is járja. Egyék át vendégek, hogy ne veszem kárba? Semmi sem maradjon ebben a szép tálban. Jó étvágyat kívánok! Gyerekem! De jó Isten! Kérdezlek én téged, hogy ennek a gyönyörű szép kislánynak udvaroltál-e oly hosszú-hosszú ideig? Nem? Hazudik. Így van. Mi bajod van vele? Idősebbet kértél? Túl idős. Remegek, mint a kocsonya. Az jó. Néha jó, ha remeg. Ugye, fehér ruhában van, amit kértél. És mégsem ő, azt mondod. Mégsem. De azért valami között volt hozzá. Nem. Hát addig... Figyelj, csak egy picit, ott voltál a legény búcsún? Nem tudom. Akkor jó buli volt ezek szerint. Akkor ott voltál, jó. Én bebizonyítom, Janikám, nem csak neked, hanem minden jelenlévő vendégek, már pedig ő az, akit keresünk. Mert ugyanis kit keresünk mi? A piros fugyinak a gazdáját. Ugye? Ne legyél szégyenlős, ne legyél szégyenlős, piac, annyi minden van. Hol van? Mutassuk meg! Ugye? Janikám, ezek után hogy tudod ezt letagolni? Nincs ilyen szörnyös a lábunk. Nincs ilyen szörnyös. Úgy van, csókold meg, hát arról felismered. Húzd rá, hadd ödüljenek egyet, Janikám. Táncoltasd meg! Biztos, hogy nem ő. Biztos, hogy nem. Valakinek egy lepattanó menyeskény gyötös. Megvizsgáltam szűz. Az elmúlt másfél órában csak ezt vizsgáltam folyamatosan.
lélekszűz vagyok, nem mix. Akkor nem ő? Nem ő. Biztos? Biztos. Na akkor egy picit várjál itt. Tudom, hogy inkább menjél. Biztos, fáradj, de jó? Kedves vendégek, egy kis csendességet kérnék. Szaxofonnak is álljon meg zengése, a dobnak is álljon meg pergése. Még én hangoztatom e szomorú nótát, kedves ifjú párunk érzékeny búcsúját. Érzékeny szavakkal akarnak búcsúzni, de szívük fájdalma nékük nem engedi. Én leszek hát első szószólójuk, szüleiktől, testvéreiktől elbúcsúztatom. Íme ma változik életünknek útja, vagy hosszú örömre, vagy állandó búra. Ezért én, Istenem, kérlek, maradj velem, hogy boldog lehessek a házas életben. Andika, megmondanám nekem a becses nevedet. Pataki Olá Andrea vagyok. Hallottátok? Nem. Hogy hívnak? Pataki Olá Andrea. Egy hatalmas tapsot, Pataki Olá Andrea. Itt a mennyasszonyunk szép ajándéka, jó szívűségének bizonyítéka. Fogadják szeretettel ezen ajándékát, ezt a gyönyörű esőt. Esküvői tortát, egy hatalmas tapsot párnak is tortának. Na szoszi van, szoszi van, gyerekek itt buli van! Hoppá! Tamat, tamat, pipop, tamat, tamat, pipop, tamat, tamat, pipop, dibi-dibi-dibi, tamadamadap, tamat, tamat, pipop, tamadamadamadap, pipop, tamat, dibi-dibi-pop, dibi-dibi-dibi, tamat, szoszi van, na szoszi van, úgy tudom, itt buli van, jó a zene és a társaság. Kiabáljátok nekem, Méri Zsáj, Zsáj, Zsáj. Szoszi van, na szoszi van, úgy tudom, mit buli van. Jó a zene és a társaság. Szoszi van, na szoszi van, törögjetek még jobban. Kiabáljátok nekem, Méri Zsáj, Zsáj. Én vagyok az, ki meghozza a kedvet. Én vagyok az, kivel bulizhatsz este. Én vagyok az, ki elhúzza a nótát. Csiki-csiki hop-hop, csiki-csiki hop-hop-hop-hop-pá. Mondhatod azt, a pénz nem számít most már. Mondhatod azt, éljünk úgy, mint egy császár. Mondhatod azt, a munka holnap megvár. Mondhatod azt, hogy ihaj, csuhaj, drágám. Szoszi van, úgy tudom, itt buli van. Jó a zene és a társaság. Szoszi van, na szoszi van, táncoljatok még jobban. Kiabáljátok nekem, Méri Zsáj, Zsáj, Zsáj. Szoszi van, na szoszi van, úgy tudom, mit buli van. Jó a zene és a társaság. Szoszi van, na szoszi van, törődjetek még jobban. Kiabáljátok nekem, Méri Zsáj, Zsáj, Zsáj. Csak el, hogy a hitel nem emészt fel. Gondolj csak el, hogy a bank semmit nem visz fel. Gondolj csak el, egy nagy játék az élet. Dúdolj csak el, hogy mulatva élek. Mondhatod azt, ígyunk még egy pohára. Mondhatod azt, hú de berúgok még máma. Mondhatod azt, a munka holnap megvár. Mondhatod azt, hogy ihaj, csuhaj, drágám. Van a szuszi van, úgy tudom, itt buli van. Jó a zene és a társaság. Na szoszi van, táncoljatok még jobban. Kiabáljátok nekem, Méri Zsáj, Zsáj, Zsáj. Szoszi van, na szoszi van, úgy tudom, mit buli van. Jó a zene és a társaság. Szoszi van, na szoszi van, törögjetek még jobban. Kiabáljátok nekem, Méri Zsáj, Zsáj, Zsáj. Még annyit szeretnék mondani, hogy én hagyd kérjek még egy hatalmas tapsot a zenész barátainknak. Nagyon fantasztikusak voltak, le a kalappal előttük. A fotós, videós barátainknak, mert ők is egész éjszaka talpon voltak. Megérdemelnek egy hatalmas tapsot. A kiszolgáló személyzetnek, a pincéreknek, a szakácsoknak, az ifjúhölgynek a pultba. Nem semmi munka, amit ők végeznek. Higgyétek el nekünk, megérdemelnek egy óriási tapsot. Köszönöm nekem a műfély szalagot. Mert én műfély élményemet most már leteszem. Mert rövid időn belül eliszom az eszem. Azért, amit tettem, nem jár érdemérem, de ha megtapsoltok, azt megköszönöm szépen.